király. Kímélt ifjú hevét, túlvad Csikót tovább vadít a hám. Nos, meg vagyunk, vén Lancaster. Hogy állunk? Bejól vág hozzám most emél. No lám, vén Lancaster, kit ellankaszt a vénség. Bánat fogod böjtre régóta már. És a böjtön mond, nem lankadék az ember. Virrasztottam még szunnyadt Anglia. És az is lankasztó ám virrasztani, mi más apának éltető öröm. Nékem az is böjt, fiam élete. Így lankasztasz te böjtre fogva egyre, a lankat sírba, lankat dőlök be, férges odvának csontom adva csak. A nagy beteg, így eljátszik nevével. Csak a bal sors űzi gúnyt magából. Te nevemet akarod megölni bennem, én meg kigúnyolom, hogy hízelegjen. Ki meghal, hízeleg annak, ki él. Ne. A halónak hízeleg az élő. És te haldokolva most mégis hízelegsz. Te haldokolsz, bár én vagyok beteg. Kutya bajom, s téged látlak betegnek. Ég rá tanúm, hogy rosszul vagy. Nagyon. És a rosszat látni szintén rossz. Nagyon. Halálos ágyad az egész haza. Ott fekszel rajta sebzett hírneveddel. Hízelgök ezrenyüzsök koronádban, mely nem nagyobb pedig fejed körénél. Ó, nagyatyát, ha látja, hogy fiának fia, mint öli az ő fiait, lemosta volna egy alázatot, s megfoszt a tróntól, mielőtt reátszál, mitől örjöngő, megfosztod magad. Ha egész világ volna is tiéd, gyalázat lenne a hont így dobra verni. De mivel ez egész világod, annál nagyobb gyalázat, hát így meggyalázni. Anglia szatócsa vagy, nem királya, törvény szolgája, nem törvény ura. Hígvelejű holdkóros bolond, a láz jogával visszaélve, hogy mered fagyos intelmeiddel arcunk színét elvenni, s haraggal kiűzni királyi vérünket ős székhelyéről. Királyságomra mondom, csak ne volnál a Nagy Edvár fiának öccse, hát egy nyelv, mely oly fürgén pereg fejedben, le is pergetni azt hitványnyakadról. Sose kímélj, Edvárd bátyám fia, mert atya Edvárd volt az én atyám is. Vért akár a pelikán te már kiontottad dözsölve, részegen. Gloucester öcsém, e teli tiszta szív, övezzék boldog lelkek odafenn. Jó példa és tanúság rá, miképp kímélette Nagy Edvárd hősi vérét. És szégyenben, és szégyenet túléljen. Szavam gyötörjön eztán minden éjjel. Vigyetek ágyba, honnan sírba tesztek. Szeressen élni az, akit szeretnek.
Könyörgök, felség. Ménységének és bajának tulajdonítsd így beszédét. Oly kedves vagy neki, igaz hitemre, akár Herford Henrika itt lehetne. Ezt jól mondod, mint Henriknek, igen. És nekem is éppen úgy ők. Hát legyen. Uram, Vengant magát ajánlja néked. Mit mond? Semmit sem már. A nyelve néma és tört hangszer. Szavával s életével Vengant immár elkészült mindenével. Bár York mehetne elsőnek utána. Kín a halál, de a kint is lezárja. Az ért gyümölcs hull elsőnek. Így ő. Ideje lejárt. Ránk vár az idő. Elég. Térjünk az írországi hadra. És mivel nagy költséggel jár így nagy ügy, kezelésünkbe veszünk ezennel ingót s ingatlant, pénzt s ezüstneműt, mifelőtt Gant bátyánk rendelkezett. Még meddig tűrjem ezt? Mennyire terjedhet még a hűség kényszere? Gloucester halála, Hereford számüzetése, Gant mellőzése, Anglia síralma, mindez nem vette el arcom türelmét, sem uram arcára nem vont redőt. Edward fiai közt vagyok utolsó, kik közt atyád volt első, Velszi herceg. Harcban haragvóbb nem volt még oroszlán. Békében szende bárány szelidebb e ragyogó királyi ifjúnál. Arcod övé, korodban épp ilyen volt. De ő, ha harcba szállt, a franciákra, és nem barátaira tört. Amit elköltött, búsásan meg is szerezte. Nemhogy ő költse el, amit apja hős kezével szerzett. Rokonvért soha nem ontott kardja, de véreinek ellenségeitől volt keze véres. Ó, Richard, Yorknak oly nehéz a lelke. Így hasonlítást másként nem tehetne. Miért? Mi baj, bátya? Felséges úr, ha úgy tetszik, bocsáss meg, de ha nem, csak meg leszek bocsánat nélkül is. A száműzött Hereford ős birtokács címét akarod elvitatni orvul. Nem halt-e meg Gant? Vagy nem éle Hereford? Nem volt-e Gant igaz? Nem hülye Harry? Nem méltó-e az egyik örökösre, s az örökös nem méltó fiú-e? Vedd el Hereford jogát. Te véle vedd el az időtől is kiváltságait. Tedd, hogy ne holnap kövesse a mát. Ne légy magad te, mert hogy vagy király, ha nem utódlás tisztes rendje folytán. Hát Istenemre, és Isten ne adja, ha jogtalan Hereford jogát elorzod, mint ős bizomány biztosít neki, és eltiltod az őt megillető címek és birtokok használatától, ezer veszélyt idézel te fejedre. Ezer hűséges szívet vesztesz el. S türelmem oly gondolatokra bírod, miket a hűség nem gondol soha. Gondolj, amit akarsz. Mi vesszük át ezüstjét, pénzét és minden birtokát. Én ebben nem veszek részt. Ég veled, hogy mire válik ez, ki mondja meg. De ami már az elején gonosz, jó végre nem jut, annyi bizonyos.